Kedves Anna, egy zenei hasonlattal fogom kezdeni. Ugye van az a Verdi opera, az Aida, ahol a főhős, a Radames bejön az első felvonásba, és kb. A 10. percben egy borzalmasan nehéz áriája van, amivel nem tudom, a zenészek tudják, hogy hány vonalas magas szét kell kiénekelni. És ezt nagyon kevesen tudják. Most ez egy hasonlat, hogy a maga pályája körülbelül ilyen volt, hogy egy ilyen belépőt kellett teljesíteni, hogy kezdőként, igen fiatalon, 22-23 évesen eljátszotta ezt a szerepet, és vállalta ezt a figurát. Úgyhogy az első kérdésem az lenne, hogy hogyan került bele egyáltalán a produkcióba? Hogyan választották ki erre a szerepre? Hát, az úgy kezdődött, hogy valóban 23 éves voltam, és a főiskolának az utolsó évét végeztem. Ádám Otto osztályába jártam, és ők Ranódi Miklóssal, úgy tudom, hogy jó. Jézus Isten, Radnóti Miklósra gondolni. Ranódi Lászlóval nagyon jó kapcsolatban voltak, és én később úgy hallottam, hogy Ádám Otto mondta Ranódi Lászlónak, hogy van itt ez a kislány, aki nagyon tehetséges, de hát fiatal valószínűleg a pacsirt a szerepére, de hát azért nézzétek meg. Így kerültem a Lacihoz forgatásra, illetve előforgatásra. És volt egy próbafelvétel? Volt egy próbafelvétel. Hát azt hallottam, hogy jól sikerült. Én akkor eléggé nehéz élethelyzetben voltam, mert édesanyám, édesapám egyszerre haltak meg, pont a főiskola utolsó évébe, 2 hét alatt, és én egy olyan meggyötört, nyúzott lány voltam, úgyhogy ha annyira nem is voltam csúnya, mint a pacsirta, azt hiszem, hogy közelítettem erősen a szerephez. És megnézett a Ranod, és azt mondta, hogy igen, igen, nagyon jó sikerült a próbafelvétel, de valamit kéne velem csinálni. Na most ez az a történet, amit azt hiszem már sokszor elmeséltem. A fiatalok talán még nem hallották. Hogy 23 évesen valóban kicsit nehéz volt ez külsőleg is, ez a szerep. És akkor most már hogy Miklós mondtam. Lapozzunk. Igen. Az Illés Gyuri bácsi mondta, hogy úgy kéne, hogy talán valamit a bőrömmel kéne csinálni, és hát kenjük be őt. Akkor még nem volt ilyen fejlett smink technika, mint a mai világban, és bekentek egy kollódium nevezetű oldattal, aminek a nevét mai napig is tudom, noha a kémiához nem értek, azt is tudom, hogy a kollódiumot az éter oldja. Ezt pedig azért tudtam meg, mert bekenték az arcomat, és 10 000 ember között egy van, akinek a bőre ezt az oldatot nem bírja, az én voltam. Beszívta a bőrömet, és szó szerint, mint a kígyó vedlettem utána, így jött le rólam a bőr. Első segélyre vittek be ide a Rókus kórházba. Úgyhogy így kezdődött a pacsirta története. És akkor találta ki a papi, Gyuri bácsi, hogy hát akkor is kell valami, hogy olyan nagyon penetráns legyek, és nagyon ronda legyek, hogy kitalálták akkor ezt, hogy próbáljuk meg egy foggal. És akkor egy ilyen műfogat csináltat, akkor még nagyvonalú volt a filmjár, volt pénz, és csináltattak egy magán fogorvossal egy ilyen műfogat, ami így 1 centire állt el az én fogamtól, azt így föl kellett tenni a saját fogamra, beszélni tanultam velem, fú, alig bírtam mondani valami. Úgyhogy egy kis unokahúgomnak azt mondtam, ha rossz lesz alakot, beteszem a fogamat. Úgyhogy, hát ez a tört, így kezdődött. Anna, a mai napig nem fér a fejembe, hogy egy fiatal, még ha kezdő is, és egy nem tudom, hogyan fogalmazzak, egy csinos színésznő. Hogyan tudja, hogyan vállalja azt, hogy így elrutítja magát, mert ne szépítsük a vásznon majd, aki még nem látta, látni fogja, amely egy hosszú bélyeget, nem tudom meddig tartott a pacsirtaság, ugye? Hogy ez hogy volt bátorsága elvállalni? Többször is kérdezték tőlem, hogy egy ilyen csúnya szerepet, hogy lehet. Én azt gondoltam, hogy ez egy gyönyörű szerep. Tehát én belül. a belül egy gyönyörű szerep, és én csak a belsejét láttam, mert
az Ádám Otto egy fogalom volt, ma már nem nagyon tudtok ti se róla, pedig az egyik legnagyobb magyar színház rendező volt, és ő arra nevelt, arra tanított minket, hogy soha ne a külső, nem a magamutogatás, nem abból áll a színészet, hanem a belső, a léleknek a megfejtése, feltárása, és ezért én úgy álltam hozzá, hogy hát ez egy gyönyörű szerep. Kosztolányt különben is nagyon szerettem, nagyon közel állt hozzám Kosztolányi költészete, ismertem a Pacsirtát is, hát elég felületesen akkor még, de olvastam, úgyhogy utána aztán többször is elolvastam, és rájöttem, hogy hát ez valami fantasztikus. Tehát nekem mindenféleképpen egy nagy boldogság volt ezt eljátszani, és szinte eszembe se jutott az, hogy ez engem, ugye, hogy mondja, ez visszavett majd az életembe, mert utána tényleg sokszor, hogy egyszer a Törőcsik mondta, magától föltekeredett konyba hajam, hát én nekem is szinte utána sorba következtek azok a szerepek, amik erre a pacsirtaságra utaltak. 1963-ban készült a film, és olyan bölények, talán ez a leghelyesebb kifejezés, ugye ott van ugye Páger Antal, Pacsirta édesapja, a vidéki levéltáros, aki ezért a szerepéért megkapta a következő évben a Cannes-i filmfesztiválon a legjobb férfi alakítás díját. De akkor soroljuk mellettük Darvas Iván, Latinovics, aztán Besenyei Ferenc, női oldalon Tolnai Klári, Törőcsik Mari, és akkor nem folytatom. Hát ezek mind nagy ágyuk voltak már akkor. Nem szorongott forgatás közben? Nagyon szorongtam, de olyan hihetetlen szeretetet és jó indulatot tapasztaltam mindenki, főleg a apám, anyámtól, Páger Antaltól, Tolnai Kláritól. Tolnai Klárival később is, igen, ha szabad így mondanom, úgy szinte barátnőként kezelt. Együtt voltunk Cannes-ba, Ranódi Lászlóval együtt. Úgyhogy még a régi fesztiválmoziban ott jöttünk le a piros szőnyegen, és kiabálták a nevüket, úgyhogy hát ez majd gyönyörű emlék, kölcsön ruhákba. Nagyon nagy dolog volt ezek mellett, a nagyszínészek mellett játszani, és én nagyon hálás vagyok a sorsnak, hogy tényleg szerettek engem. Segítettek? Segítettek is, igen. A Páger a maga zárkózott módján, ő egy nagyon jó humorú ember volt, de igen zárkózott volt, aki úgy néha úgy oda szólt valami kedveset, de érződött, hogy szeret engem. A Tolnai Klári, ő meg abszolút nyitott volt. Csak hogy egy példát mondjak Págernek a története, volt, hogy Baján forgattuk a filmet, és nagy tömeg állt ott, mind néztek, akkor mi borzasztó izgalmas volt, hogy filmet forgatnak, és ott volt az egész bajai társadalom, néztek gyerekek, minden. És egyszer csak a Páger megszólalt ilyen nagy komolyan, és azt mondta, most azt kérdezik egymástól, hogy ki ez a két ember itt a nagyadna mellett? Úgyhogy ilyen aranyos kis finom humora volt, hogy én akkor még azt sem tudták, hogy a világon. Hát azért mondjuk el egy kicsit Ranódi Lászlóról, Kosztolányról és a filmről is, hogy valóban Baján forgatták, mert az eredeti helyszínen a filmbeli sárszeg modellje Szabadka volt, amely akkor is és most is Jugoszláviához tartozott és tartozik, illetve akkor Jugoszláviához, bocsánat, a nyelvbotlásért a Szerbiához, ott nem lehetett forgatni különböző okok miatt, itt találták meg azt a helyszínt, és Pacsirta alakja, ez egy családi történet, mert Kosztolányi Dezsőnek volt egy, hát most fogja be a fülét, ne figyeljen, de egy csúnyáska húga. Igen, és a nagy írók, ugye Thomas Mann regényei tele vannak olyan figurákkal, akik az életben megvolt a modelljük, nem csak Lukács György és más hírességek, akik szerepelnek nála, Kosztolányi is igencsak hozott anyagból, készanyagból dolgozott, családi történetekből és családi hősökből. Tehát ez a figura, ez az ő Mariska húga, akinek a sorsáért az egész család nagyon aggódott. A húgomat a bánat eljegyezte. Igen, hát verset. Rengeteg Kosztolányi verset lehetne idézni, de Ranódiról mondjunk egy-két mondatot. Itt már a Orbán Ágival a film előtt beszélgettünk róla az utcán, hogy ő egy, ha volt ilyen, van egy ilyen fogalom, hogy a literary gentleman, irodalmi úriember, ő egy filmgyári úriember volt. A nagyon kevés filmrendezőről lehet ezt igazán elmondani, hogy én közelről ismertem, mert véletlen úgy hozta, hogy egy stúdióban
dolgoztunk, és igen, fiatalon meghalt, én már túléltem őt, ma néztem a lexikon adatot, és 64 éves korában meghalt Ranódi László, és imádta Kosztolányit, mert az életművének a java darabjai, hát talán a Pacsirta a csúcs, de megcsinálta az Aranysárkányt, csinált novellákból filmeket, és nagy színész felfedező volt, ez nem csak a Pacsirta alakítójának a felfedezése bizonyítja, hanem a 14 éves Mór Mariant ő lökte a pályára, gondoljanak be, gyereklányt 1957-ben, és Cinkóczi Zsuzsát, aki ugye a Mészáros Mártánnál nőtt nagyra, de nála játszotta, ez ugye nem Kosztolányi, hanem Móricz, Árvácskának a címszerepét, azt hiszem akkor 8-9 éves kislány. Úgyhogy, drága Anna, azt kérem, hogy most adjuk át a helyüket a filmnek, és nézzük meg együtt, igen, és maradjon köztünk, mert utána még biztosan lesz a közönségnek sok-sok kérdése, ha nekik nem, akkor nekem. És fogadja el tőlünk szeretettel ezt az ajándékot, ezt a csokrot, parancsoljon. Köszönöm.